Bántottak már a tested miatt? Egy bőrprobléma, egy betegség, egy hajlam, amit nem te választottál. Volt már olyan időszak, amikor azt érezted, valami nincs rendben veled, de senki nem értette meg igazán. Hogy magyaráztad a fáradtságot, a puffadást, a hangulatingadozást, és csak legyintettek? Talán már megszoktad, hogy nálatok ez örökletes, de amit örököltél, azt nem te választottad. Azt viszont igen, hogy mit kezdesz vele. Egy genetikai teszt segíthet megtudni, mire kell jobban figyelned. Táplálkozás, hormonok, életmód. Nem a félelem miatt, hanem hogy végre legyen kontrollod. És nem mindegy, hogy akkor derül ki, amikor már tünet van, vagy most, amikor még formálhatod az utad. A genetikai teszt nem diagnózis, hanem térkép. Segít megérteni, hogyan vigyázhatsz magadra. Mert amit ismersz, azt már nem kell elrejtened. Tudd meg, mit rejtenek a génjeid, és döntsd el, mit kezdesz vele. iBio. Mert az élet túl rövid a bizonytalansághoz. www.ibio.hu